Üdvözlök mindenkit, itt vagyunk a Varsói reptéren. De mit keresünk itt? Az a helyzet, hogy Norvégiában voltunk az imént, és jelenleg már a hazaúton vagyunk. Nem volt könnyű videózni kint, mivel az időjárási viszonyok meglehetősen mostovák. De a legfontosabb célunkat végül sikerült elérni, ami pedig nem más volt, mint valami, ami a videóból kiderült. Üdvözlök mindenkit ezen a csodálatos reggelen. Lássuk, hová vezet az utunk. És jöhet az első repülőút. Emelkedünk. A nap még Párizsba érkezésünk előtt felkelt. Meg is érkeztünk Párizsba, ezzel a géppel itt. Na és mi a véleményed erről a terminálról? Jó nagy terminál. Ugye? Süllyedjünk rá az éttermekbe. Az éttermekbe süllyedést követően aztán hamarosan indultunk is tovább a dél-norvégiai Bergenbe. A repülőtérhez közeledve megpillanthattuk a hamisítatlan norvég tájat, az arra jellemző rendkívül tagolt partszakaszokkal és változatos felszínformákkal. Megérkeztünk véget Tromsøbe. Nézzünk körül ebben a gyönyörű festői tájban. Igen. Csodálatos. Itt állok a hóbucka mellett. Egy kis hó azért esett, ahogy látom. Semmi komoly. Itt vagyunk első teljes napunkon. A fagyos, -11 fokos, a sarkör fölött 350 km-rel található Tromsøben szállásunk. Ez a táj. Lassan felkel a nap, 9 óra 17 perckor. Ez pedig itt a belváros, Tromsø belvárosa. Itt vagyunk egy katedrálisnál. Itt vagyunk tehát a katedrálisnál. Ebben a... Hát mennyi most? -10 fok van? Annyi azért nincs. A híres norvég felfedező, aki elsőként jutott el a sarkvidékekre, a Roald Amundsen szobra található Tromsø kiemelt pontján, közel az imént látott katedrálishoz. A szobortól átellenben pedig megpillanthatjuk a kontinenst. Tromsø ugyanis a Tromsøya nevű szigeten található. Nézzük, ki sétál felénk. Szia! Szia! Ez a kecsesen karcsú híd köti össze a kontinenst és Tromsø városát. Az ott a kontinens. Furcsa szerkezeteket erősítettünk lábainkra, miután rögvest megérkeztünk hát első túránk helyszínére. Kezdjük is meg! Sikerült felérnünk Norvégia legmagasabb pontjától egy meglehetősen távol eső helyre. Egy kisebb domb a nagy hegyek között. Ott termelődik az energia. Titokzatos fjord látványához küzdöttük fel magunkat. Ott a fjord, ha nem tó.
De viszont még hosszú út előttünk a Telihold felé. Ott kapaszkodunk fel a hegyre. Mindjárt lemegy a nap, hiszen már 2 óra fele jár az idő délután. Ott fjordozódik a tenger. 1:30 van. Hátralék idő a naplementéig 1 óra 11 perc. Lassan felérünk nagy tetejére. Már látjuk, hogy fjordozódik ott a víz. Bámulatos látvány. Látványosan bámulatos. Hihetetlen mennyire lefagyott a kezem. Felértünk. Felértünk. Ezt nézd. Ezt nézd. Ezt nézd. Ezt lehet, hogy újra kell narrálnom, mert semmi értelme, semmit eszembe a fagyban. De az biztos, hogy arra van Tromsø. Büszkén lobog az óriási norvég lobogó. Íme. Kezdjük Forskale. Most pedig vessük egy pillantást erre a hatalmas fjordra, és vessünk további pillantásokat az egyéb tájakra. Igen. Érdemes vetni a pillantásokat. Ezen az útvonalon küzdöttük fel magunkat kedves feleségemmel. Itt. Ott megy le a nap. Remélhetőleg leérünk vissza a kocsihoz, még mielőtt végleg ránk esteledne. Ott van. Zöldellik. A fény. Az északi fény megtekintésének éjjelén bizony sok hó esett, melyet el kellett takarítani. Ezt figyeltük meg szállásunk ablakából. Újabb sarkúi nap. A városban sétálgatunk. Enyhe hóesés. Itt vagyunk a főtér közelében, Tromsøben. Hatalmas mennyiségben találhatóak éppen megmaradt faházak, akár a 17. századból is. Még egy pár faház. Ősi étterem. És az ősi étterem mellett található ez a szerény könyvtár. 14:54, a nap már lement. Itt vagyunk, éppen rénszarvasok húznak minket, pontosabban egy darab, de itt van egy másik, egy szép agancsos példány. És itt húzza a szálunkat, és ott van még egy csomó másik rénszarvas a mezőn. Ideje megetetni a jószágokat. Keresünk egy éhes jószágot. Keresünk egy másik éhes jószágot, ezt most etettem meg. Keresünk egy fél agancsút. Találtunk egy éhes jószágot. Igen, ott táplálkozik a jószág. Belékig sem ér fel igazán, meglehetősen kis termetűek ezek a északi szarvasok. Meglehetősen sok példány található itt. És közben
még mindig eszi a vödrömből a táplálékot. Na most már elég lesz. Ügyes. Így né. Ott tólálkodnak a jószágok. Ott tólálkodnak. Már üres a vödröm, de ők ezt nem tudják, ezért állandóan ide jönnek kuncsorogni. Ott eszik. Ott eszik. Egy szép nagy példány, közben itt majdnem megbotlok egy másik példányban. Nagyon jó puha a szőre. Na, az is elfogyott. Aha. A következő nap kocsiba vágtuk magunkat, így védekezve a rengeteg eső és szél ellen. A mai nap egy kis roadtripet ejtettünk meg. 40 percet utaztunk a fjordok mentén, kanyargós utakon. Ha ez jégnek tűnik, az azért van, mert az is. És hát itt van az út, vagyis a kocsi. Nézzük meg a kilátást is. Grötfjorden település húzódik meg itt, közvetlen a fjordparton. Sziklafal. Kicsit felhős az idő. A világ végén, Domsvikban. Hogy tetszik? Reméljük, ezek a szegecsek kitartanak majd az úton is. Gyorsan megálltunk a kocsival egy híd mellett, ebben a norvég tájban, hogy megnézzük ezt a szép fagyott, illetve részben fagyott vízesést. Nézzük hát meg. Hogy tetszik a vízesés? Idő és csodás. Igen. Körülbelül mínusz 1-2. Nem is lehetne jobb. Ott megfelelő mennyiségű eső és hó. Ott hogy tetszik. Ugye milyen gyönyörű? Szépen feltégzik, csak úgy sodornak a hullámok. Igen. Kedvünk lenne belemenni. Nagy kedvünk lenne. De most inkább menjünk bele a kocsiba. Már nincs messze! Menjünk bele! Vízesés megtekintés. Túlélve! Ajaj, indulunk vissza. Oszló. A norvég főváros 769 km-re délre fekszik az északi sarkkörtől. Meglehetősen fárasztó volt hát ez a 6 repülőút összesen, illetve még egy hátra van. De kijelenthetjük, hogy megérte, hiszen végül láttuk a fényt. Fantasztikus érzés volt. Norvégia nagyon meggyőző volt. Most pedig irány haza.